Sziasztok, ebben a Blanka vagyok, és most megmutatom a fényképeimet. Kezdjünk, legalább nem akarok olyan Egyébként ebből van egy másik rész is, ebből 3 rész van, csak abban már a játékaimat. Na, itt van egy ilyen szép térfél, azt már mutattam abban a videóban, egy perccel ezelőtt. És akkor itt van egy szép város, ez még a mi városunkhoz tartozik, Németországban, és itt még van ez a 2. Nem akarom túlozni azt a videót, úgyhogy nem fogunk még olyan sokáig mulatni, mert itt van egy szép park, ahová mi szoktunk járni, Magyaródon, ez Magyaródról beszélek, meg Magyaródon van ilyen. Németországban csak ilyen szálloda van. Úgyhogy igen. Itt meg közmunkás emberek is ott vagyunk mi. Ott és azt ott meg a közepes testvérem. Nézzük is, itt van ott ez az óka. És egyébként itt van a játszótér. Ahol mi nem voltunk, az alánk olyan cuki volt, meg még olyan picike volt. Itt van egy szép karácsonyi hely, ahová mi legtöbbször, nagyon-nagyon sokszor jártunk. Én imádtam oda járni, egy népmulatás, és itt meg ugyanaz a népmulatás. Az emberek egyébként szerettek mulatni, meg ilyesmi, de túl sokat Itt van egy szép középtér, ez még a mi részünk Németországban, mert ugyebár össze van kötve. Ja. Itt égvarrógás volt, nagyon szépen lehetett lefotózni, és szerintem még jön egy kép, és utána már vége lesz a videónak. Nem szeretnék olyan sok videót túlozni. Ja. Itt van ez a térfél, nézegessétek, nekem nagyon tetszik ez a kis lakókönyv. Na itt a bánya, ahová, jaj, itt van valahol egy szép bánya, igen, itt már mi voltunk, és nagyon gyönyörű. Én imádtam ezt a helyet, és szeretni is fogom. Sziasztok, ha tetszett ez a videó, lájkoljátok, és iratkozzatok fel. Sziasztok!